Sziasztok! Ma egy olyan témát hoztam, amitől lehet, hogy kicsit másképp tekintetek majd a krémjeitekre, a drogériák polcain sorakozó kozmetikumokra, és arra a csoda krémre, amit 3 hétig nézegettél, mindig visszaraktad a polcra, aztán mégis hazavitted, mert megérdemled. Ha te is voltál már úgy, hogy álltál a boltban, és nézegetted a krém hátulját, tudod a kis apró betűs részt, és úgy érezted, hogy valami ősi titkos írással van írva, amit te abszolút nem értesz, vagy ez egy űrtechnológia, amiről neked nem is kell tudnod, akkor most elmondom neked, hogy igenis nagyon fontos, hogy értsük, hogy mi az összetevő lista, hogy mi van a krémek hátuljára írva. Ma erről lesz szó, és arról is, hogy hogyan vásárolj tudatosan kozmetikumokat, hogy az arcod is jól járjon, meg a pénztárcád is. Szóval ma megtanuljuk, hogy mi az az INCI lista, ha még nem hallottál volna róla. Milyen szabályok szerint írják föl az összetevőket, mire figyelj, mit kerülj, mi a fontos. Szóval mindent megtudhatsz arról, hogy melyik krém a jó, ami megéri, és mi az, ami csak tényleg csilli-villi marketing porhintés. Szóval beszélünk minden hatóanyagról, összetevőről, ami úgy hangzik, mint hogyha egy Harry Potter varázsige lenne. Kibogozzuk az összeset, és meg fogod érteni, hogy tényleg mi az, ami fontos, amikor egy krémet vásárolsz. Szóval, ha készen állsz, akkor csatoljuk be ezt a biztonsági övet, és vágjunk neki a kozmetikumok gyorsító pályájára. Tudom, hogy sokatokban felmerült az, hogy úristen Virág, mi egyáltalán az az INCI? Miről beszélsz? Miről lesz szó ebben a videóban? Megértelek, ezt nem annyira köztudott, hogy mi is ez pontosan. Az INCI ezeknek a szavaknak a rövidítése, és gyakorlatilag az összetevő listát jelenti a termékekben. Magyarul ez a krémeknek a hivatalos nyelvezete, ami elárulja gyakorlatilag, hogy mi is van a krémben. Az INCI lista gyakorlatilag az a kis apróbetűs szövegrésze a kozmetikai termékek hátulján, ami leírja, hogy mi van a termékben, mégpedig egy nemzetközileg egységes módon. Tehát a termékeken Pápua Új-Guineába, Amerikába és Magyarországon is ugyanazoknak a dolgoknak kell szerepelnie. És pontosan ezért van az, hogy egy magyar krémen is azt olvashatod, hogy szetearil alkohol, és nem az, hogy zsíros alkoholocska hidratáláshoz. Muszáj, hogy mindenki megértse minden országban ezeket az összetevőket. Ez olyan, mintha minden krémnek lenne egy útlevele, ahol minden összetevő szerepel, pontosan leírják a krémnek a miben létét, csak nem egy túlságosan barátságos nyelven. De ne aggódj, most pontosan mindent meg fogunk tanulni, megtanuljuk, hogy hogyan olvasd az INCI listát, mint hogyha Sherlock Holmes lennél. A legfontosabb, amikor az INCI listát, vagyis az összetevő hatóanyag listát, inkább összetevő listának mondanám, mert nem minden hatóanyag, ami az összetevő listán szerepel. Szóval az a legfontosabb, hogy az összetevők azok mennyiségi sorrendben szerepelnek az INCI listán. Tehát amit legelől olvasol a sorban, abból van a legtöbb a krémben. Ez azt jelenti, hogy az első 10 összetevő az, ami a legfontosabb, ez alkotja a krémnek gyakorlatilag a magját. Hogyha az első 5-6-ot nézed, azokból van a legtöbb a krémekben, de általában érdemes az első 10-et figyelembe venni. Főleg összetettebb krémeknél. Tehát ami a lista elején van, legyen az glicerin, seavaj, víz, ezekből van a legtöbb ebben a kozmetikumban. Ami a lista legvégén kullog, az épp hogy csak nyomokban felfedezhető a termékben, úgyhogy lehet, hogy itt találod a marketing porhintést, a marketing fogásokat. Például, hogyha a niacinamid elől van, mondjuk az első 5 összetevőben, akkor valóban jelentős mennyiségben jelen van a termékben. Hogyha a hátulján, akkor csak azért tették bele, hogy rá tudják írni a dobozra, hogy niacinamid tartalmú. Szóval így már szerintem elég érthető az INCI lista, meg hogy mire kell figyelned. Na most merüljünk el egy kicsit mélyebbre a nyomozásunkban. Nézd meg az első 5-6 összetevőt, ahogy mondtam, a krémed
nagyjából ezekből a termékekből áll. És a legfontosabb, hogy itt keresd az igazi hatóanyagokat. Ugye az előző videóban mindenképp nézd meg ennek a videónak az első részét, mert nagyon hasznos lesz ahhoz, hogy tényleg érteni tud ezt a videót is. Ezt ide be fogom neked linkelni, vagy ide, valahova. Úgyhogy nézd meg ezt a videót, mert ebben fogod látni, hogy mik azok az összetevők, amiket érdemes keresned a krémekben. Szóval, hogyha az első 5-6 összetevőben látsz pantenolt, glicerint, niacinamidot, ceramidokat, vagy bármilyen hasznos összetevőt, vagyis inkább hatóanyagot, akkor ez jó jel. Tehát az azt jelenti, hogy ez a krém valóban hatékony és tartalmaz értékes hatóanyagokat. Hogyha ezek a fontos összetevők csak hátul vannak a listán, épp hogy befutnak a célba, akkor viszont gyakorlatilag semmit nem érnek. Mert hogy annyira pici mennyiségben van jelen, hogy gyakorlatilag nem hatékony, hatástalan. Ha érzékeny a bőröd, akkor figyelj ezekre az összetevőkre, ez nagyon fontos, ezek mind illatanyagok, amik az érzékeny bőrt irritálhatják. Ezek a természetes összetevők csak bizonyos koncentrációban irritálhatnak, tehát gyakorlatilag a normál bőrre nincsenek hatással, de lehet érzékenység, úgyhogy ha te tudod, hogy neked egy picit ilyen komplikáltabb bőröd van, akkor érdemes ezeket kerülni. Főleg, hogyha ekcémád vagy esetleg rozáceád van, akkor mindenképpen. Szóval a parfüm az lehet romantikus, lehet imádni, de nem feltétlenül a krémekben. Az alkoholok nagyon félreértett összetevők a krémekben, mert az alkohol nem mindig rossz. Ezek az egyik legfélreértettebb összetevők. Vannak a rossz alkoholok, ezek itt, ezeket mindenképpen érdemes kerülni, ezek igazi alkoholok, és száríthatják a bőrt, tönkretehetik a bőrgátat, tehát érdemes őket elkerülni. Ezek pedig a jó alkoholok, ezek alkoholzsírok, amik segítenek a bőr hidratálásában, puhítanak, stabilizálnak, és táplálják a bőrt. Tehát ezek az alkoholok, ezek jó alkoholok. Ez olyan, mint a bor. Nem mindegy, hogy egy kannásbort választasz, vagy pedig valami kifinomult és igazi ingyenséget mondjuk Olaszországból. A bornál sem mindegy a fajta, és a mennyiség sem, így van? Úgyhogy ugyanez vonatkozik az alkoholtartalomra a krémekben is. A legtöbb ijesztő nevű vagy varázsigének ható összetevő az egyáltalán nem rossz dolog, csak egy emulgálószer, egy állagjavító, tartósítószer, vagy valamilyen vitamin származék, szóval nem kell megijedned tőle, hogyha nem érted, akkor nem is használod, mert ezek lehetnek fontos összetevők a krémekben. Például a tocopheril acetate, az csak az E-vitamint jelenti, szimplán. A szódium ascorbil foszfát, az pedig a C-vitaminnak az egyik stabilizált formulája. Szóval semmiképpen se tartsd magad ahhoz az alapelvhez, hogyha nem tudom kimondani, akkor nem kenem az arcomra, mert lehetnek ezek hasznosak is. Bocsi, hogy megszakítom ezt a videót, de lehet, hogy még nem találkoztunk, még nem jártál ezen a csatornán, úgyhogy gyorsan bemutatkozom. Én Virág vagyok, sminkes és stylist, jelenleg Stockholmban élek, itt is dolgozom, és Svédország legnagyobb sminkiskolájában vagyok vezető tanár, és ezen a csatornán főként sminkkel, divattal, szépséggel foglalkozunk, úgyhogy ha érdekelnek ezek a témák, akkor ne is habozz, gyorsan iratkozz fel, nyomd meg a kis csengőcskét is, és így nem fogsz lemaradni semmilyen klassz új videóról. Előre is köszönöm. A nagy kérdés az, hogy mitől lesz egy krém olcsó vagy drága. Biztosak lehetünk abban, hogyha megveszünk egy drága, márkás krémet, akkor az valóban sokkal hatékonyabb, mint az olcsóbb változata. Miért kerül az egyik krém 2500 forintba, a másik 25 000-be? Valóban a belbecs az, ami számít az árképzésnél? A krém ára nem csak attól függ, hogy mi van benne, hanem attól is, hogy miből mennyi van benne, hogyan állították elő, és természetesen attól is, hogy mennyit kért a marketingosztály. Az olcsó kozmetikumokban gyakran az első 5-6 összetevő az ezek itt. Víz, ez egyébként egy nagyon fontos összetevő, a víz nagyon sokszor segít az, hogy tényleg hidratált legyen a bőr, és vigyünk be nedvességet is a bőrbe. A glicerin egy nagyon jó, olcsó, hidratáló, parafin, beszéltünk róla, hogy nem egy mumus, hanem egy nagyon hasznos anyag lehet, ami egy védőfilmet képez a bőrön, és ugye nem engedi ki a hatóanyagokat, illetve a vizet kipárologni, tehát ez is hasznos lehet a krémekben.
ez is egy nagyon olcsó összetevő. A cetearil alkohol, ez stabilizál, táplál, nagyon olcsó összetevő szintén, és a parfüm, ami gyakorlatilag semmit nem javít a bőrödön, de mégis egy kicsit fancybbé teszi a krémet, mert jó illata lesz. Ezek nem feltétlenül rossz dolgok, de igazából nem csinálnak semmit a bőröd állapotával. Ezeknek más szerepük van. Ahogy mondtam, stabilizálnak, lezárnak, és segítik a krém hatékonyságát, de nem hatóanyagok. Ezek inkább összetevők. A valódi hatóanyagok, a peptidek, a niacinamid, a C-vitamin nagyon gyakran az olcsó krémekben csak hátul szerepelnek a listán, tehát ez azt jelenti, hogy csak nyomokban felfedezhetőek a termékben, így nagyon nagy hatékonyságuk nem lesz. Úgyhogy erre mindig figyelj, hogy az összetevő, amit te a saját bőrödhöz, a saját bőr ápolásodhoz keresel, az hol szerepel az összetevő listán. Ha elől, szuper, tök mindegy mennyi az ára a terméknek, ha hátul, nem jó, mert nem lesz hatékony. Szóval ezért lehet az, hogy mondjuk egy drágább, egy 30 000 forintos krém az sokkal hatékonyabb, mint egy olcsóbb krém. Ez olyan, mintha mondjuk veszel egy margaréta pizzát egy pizzériába, ahol itt tényleg olvadozik rajta a rengeteg sajt, vagy veszel egy Mirelit pizzát, amin épp hogy 3 darab kis reszelék van rajta. Ez a különbség. De azért azt elárulom, mert a későbbiekben kiderül, hogy ez a krémekben nem mindig így van. Mert hogy a drágább termékeknél gyakran mást is bele kell kalkulálni az árba. Nyilvánvalóan a kutatást, az új hatóanyagoknak a kifejlesztését, a kifinomultabb formulákat, gyakran jobb hordozóanyagokkal dolgoznak, tehát nem olcsóbbakkal, mint amikről beszéltünk, amik segítik a jobb felszívódást. Nagyon gyakran légmentes, pumpás csomagolást használnak, ami megőrzi a hatóanyagoknak a hatékonyságát, például a C-vitaminnál nem kezd el oxidálódni, úgyhogy sokkal tovább lesznek hatékonyak ezek a krémek. És igen, néha a márkanév kerül sokba, néha a csomagolás kerül sokba, hogyan prezentálják azt a terméket, az, hogy milyen celebbel dolgoznak, hogy ugye emelje a krémnek a nívóját. Úgyhogy ezek a marketingfogások nagyon-nagyon meg tudják dobni a krém árát. És ezáltal ezt elmondhatom, hogy nem mindig a drágább a jobb, úgyhogy érdemes tudatosan vásárolni a kozmetikumokat is, és megnézni a hátulját, mert komoly meglepetéseket okozhatnak a krémek. Szóval, hogyha okosan akarsz vásárolni, és tudod, hogy milyen összetevőket szeretnél a krémedben, először nézd meg, hogy hol áll az összetevő listán. Ha az első 10-ben benne van, szuper. Ha az első 5-6-ban, fantasztikus. Ha a lista hátulján van, felejtős. Mindenképpen nézd meg, hogy egyáltalán van-e benne aktív hatóanyag, olyan, ami tényleg csinál is valamit a bőröddel, és nem csak szimplán mondjuk hidratálja. Van-e benne olyan összetevő, ami nem jó a te bőrtípusodnak, ami tudod, hogy reagál rá, vagy nem való a te bőrödnek. Ez is egy nagyon fontos szempont. És ne feledd el, hogy a marketing nem hatóanyag. A marketingtől nem lesz szebb a bőröd. A szebb csomagolás szintén nem egy aktív hatóanyag. Szóval lehet csillogós a tégely, lehet rajta 3 fancy francia szó, de ha ugyanaz a hatóanyag van benne, mint egy drogériás krémben, akkor inkább válaszd az olcsót, és a különbséget költs valami szuper fényvédő krémre, vagy bármire, amire akarod. Úgyhogy most, hogy bizonyítsam a bizonyítványomat, most meg fogunk nézni 2 konkrét példát. Össze fogunk hasonlítani 2 krémet, ami ugyanazt a hatást ígéri, de megnézzük, hogy az összetevők alapján melyik váltja be az ígéretét. Készen álltok? Na kezdjük is el, mert brutál lesz. Na nézzük is az első párbajt. Az első krém az a Chanel Le Lift, a másik pedig a CeraVe retinol széruma. Retinol széruma. Mind a kettő ugyanazt a hatást ígéri, nézzük meg, hogy mit mondanak az összetevők. Itt most nézni fogom az én összetevő listámat, elnézést kérek, hát ezt azért fejből nem fogom tudni megjegyezni, hogy miben mi van. Na nézzük, az első összetevő, az mind a kettőnél víz. Ez nem egy rossz dolog, nagyon sok krémnél a víz az első összetevő, ez olyan, mint egy leves alap. Szóval ez kell,
egy krémhez, vagy kellhet, nyilván attól függ, hogy milyen állagú a krém, de ez nem csinál igazából semmit, ettől a levesünk még nem lesz egy Michelin csillagos leves. Oké, a második összetevő az a Chanelnél alkohol. Nem igazán jó hír, mert ez igazi alkohol, és ez száríthat, irritálhat, semmiképpen sem javasolnám érzékeny bőrre, ez nem egy jó összetevő. A CeraVe-nél a propanediol az egy hidratáló, gyakorlatilag egy bőrbarát oldószer, ami segíti a krém hatékonyságát. Szóval a Chanelnél alkohol, ami abszolút nem tesz jót a bőrnek, a CeraVe-nél pedig inkább az, ami segít bejuttatni a hatóanyagokat, úgyhogy itt egyértelműen a CeraVe kapja a pontot. Harmadik összetevő a Chanelnél glicerin, a CeraVe-nél dimetikon. A glicerin az egy jó hidratáló, megköti a nedvességet, igazából egy jó összetevő. A dimetikon a CeraVe-nél az egyfajta szilikon, ami segíti bezárni a nedvességet a bőrbe, a propanediollal együtt jól működik, úgyhogy ez is egy jó dolog. Mindkettő összetevő gyakorlatilag egy jó összetevő, úgyhogy hát kicsit más a szerepük, de mind a kettő jó, úgyhogy itt legyen döntetlen. Negyedik, na ezeket már nem fogom kimondani, szóval a Chanelnél ez az összetevő, ez egy emoliens, ez egy bőrpuhító zsírsav, ahogy beszéltünk róla, ez egy jó összetevő gyakorlatilag. A CeraVe-nél szintén egy emoliens, ez hasonló funkció, jó állagjavító, úgyhogy ezek a krémnek az alapjáért felelnek, a konzisztenciájáért, illetve a krémességéért, úgyhogy ez ismét döntetlen. Ötödik összetevő. A Chanelnél Pentylene Glycol, ez egy hidratáló, igazából semmi különös, a CeraVe-nél niacinamid. Ezt tudjuk, hogy milyen fontos és szuper hatóanyag, úgyhogy itt azt hiszem, hogy a CeraVe át fogja venni a vezetést, nagyon jó a pigmentfoltok ellen, nagyon jó bőrnyugtató, úgyhogy ez tényleg egy szuper hatóanyag, megkapja a CeraVe ezt a pontot, itt igazából fordult a kocka, abszolút a CeraVe javára. Hatodik összetevő. A Chanelnél ez egy stabilizáló, állagjavító összetevő. Funkcionális, de összetevő és nem hatóanyag. A CeraVe-nél jön a ceramid, ugye amiről a CeraVe márka maga híres, ez egy nagyon fontos bőrgátépítő, gyakorlatilag a bőr védőrétegének egy alapeleme. Szóval mondhatjuk, hogy a Chanel ez még csak épp, hogy megkavarta a leves, de a CeraVe ez már építi az egészséges bőrt. Egyértelműen a CeraVe kapja a pontot. Hetedik összetevő. A Chanelnél egy édesburgonya kivonatot találhatunk, ami ez egy abszolút újdonság a bőrápolásban. Elvileg egy hatékony, nagyon hatékony antioxidáns, de igazából nagyon sok kutatás ennek a hatékonyságára még nincsen, tehát ez nagyon-nagyon jól hangzik ez az újdonság és fejlesztés, de nem tudjuk, hogy mennyire hatékony. Bocsánat, a hangom az megy el. A CeraVe-nél egy újabb ceramid típust találhatunk, ugye hát a CeraVe-nek ez az erőssége, ahogy már beszéltünk is erről, abszolút szinergiában az előzővel. Ez nehéz, de én azt mondom, hogy a Chanel az csak így színesíti a mesét, amit el akar mondani. A CeraVe ez meg szép, csendesen építi a bőrgátadat és az egészséges bőrödet. Én ezt itt a CeraVe-nek fogom adni. Sorry. Nyolcadik összetevő. A Chanelnél ez egy élesztő fajta, vagyis élesztő kivonat. Bőrnyugtató, de ismét csak egy nagy semmi, egy nagy durranás, anélkül, hogy nagyon-nagyon nagy hatást elérnénk vele. Ez a csillámpor. A CeraVe-nél megjelenik a harmadik CeraVe, ugye a Szent Háromság a CeraVe-nál, úgyhogy abszolút építi a bőrgátat és segíti az egészséges bőrt. Ez a három a magyar igazság, itt is a CeraVe-nak fogom adni a pontot. Kilencedik összetevő, itt jön a Chanelnek a retinol alternatívája, ez egy növényi alapú retinolszerű hatóanyag. 9. helyen érkezik az első igazi hatóanyag a Chanelnél. Igazából nagyon sok kutatás a lucerna alapú retinol hatékonyságára nincsen, tehát nem tudjuk, hogy mennyire működik jól. Nincs igazán rá elég klinikai bizonyíték. A CeraVe-nél
egy valódi, stabil retinolt találhatunk, tudományosan igazolt anti-aging molekula. Ezt is a CeraVe-nak fogom adni, sajnálom, mert hogy nem tudjuk, hogy mennyire hatékony ez a lucerna alapú retinol. A CeraVe-nél viszont egy kutatások által bizonyítottan működő retinol található, úgyhogy én itt a CeraVe-nak fogom adni a pontot. A listám az erősen szubjektív, úgyhogy lehet, hogy ti máshogy pontoztok, de én szerintem ez abszolút igazságos. Oké, jön a 10. összetevő, a Chanelnél, ez egy menta szárkivonat, ez is egy antioxidáns, de hát a menta az abszolút irritálhatja a bőrt, úgyhogy érzékeny bőrre abszolút nem ajánlat egy menta kivonat, így van. A CeraVe-nél hialuronsav, nyilvánvalóan ez nagyon jó, hogyha retinolt használunk, mert rögtön vissza is hidratálja a bőrt, ez a hidratálás királynője, úgyhogy egy abszolút szuper összetevő. A Chanelnél a menta kivonat mondjuk hűsít, nagyon nagy dolog, a másik a CeraVe-nál meg hidratál. Te melyiket választanád? Én a CeraVe-t fogom választani. Úgyhogy ez itt az eredménye ennek a csatának. Számomra egyértelműen a CeraVe győzött, ami hát fényévekkel olcsóbb, mint a Chanelnek ez a kis csillivilli csodája, csodakrémje. Döntsd el, hogy melyik éri meg jobban. Na, és akkor jöjjön egy másik csata. Ez az It Cosmeticnek a Bye Bye Dark Spots, illetve az Ordinary niacinamid 10% plusz cink 1%-os széruma. Nézzük meg, hogy ki győz. Mind a kettő ugyanazt ajánlja. Tehát a Bye Bye Dark Spot is niacinamidos krémként van eladva, nagybetűkkel szerepel a csomagoláson is. Na nézzük, mit tudnak. Első összetevő, víz, mind a kettőnél ugyanaz, beszéltünk róla, alapoldószer, ez ilyen vízes alapú krémeknél nyilvánvalóan ez nagyon fontos, a leves. Második összetevő, itt az It Cosmeticnél, ez egy emoliens, egy ilyen kellemes érzetet ad, az Ordinary-nél már itt megjelenik másodikként a niacinamid, tehát ez azt jelenti, hogy valóban komoly mennyiségben szerepel ebben a krémben, ahogy a feliraton, a csomagoláson is fel van tüntetve, 10%, itt valószínűsíthető, hogy valóban ebben a mennyiségben található a niacinamid a krémben. Ez egyértelmű pont az Ordinary-nek, már fényévekkel vezet a második összetevőnél. Harmadik összetevő, az It Cosmeticnél ez egy szintetikus olaj, sima textúrát ad, igazából nem csinál semmit a bőrrel, nem különösebben hatásos. Az Ordinary-nél ez egy hidratáló, és segíti az aktív alapanyagoknak a beszívódását. Az It Cosmeticnél ez az összetevő igazából csak a krémnek az állagát segíti, hogy sejmesebb, csúszósabb legyen. Az Ordinary-nél ez az összetevő viszont tényleg segít a bőrödnek, hogy jobban be tudjanak hatolni az igazi hatóanyagok. Pont az Ordinary-nek. Oké, negyedik összetevő. Az It Cosmeticnél a glicerin egy hidratáló klasszikus, abszolút szeretjük, úgyhogy ez egy klassz összetevő. Az Ordinary-nél jön a cink, már is, negyedik helyen. A cink ez egy nagyon klassz hatóanyag, gyulladáscsökkentő, csökkenti a fagyútermelést, ez egy nagyon-nagyon hatékony hatóanyag. Úgyhogy nem tudok más tenni, hiába jó az It Cosmeticnek a glicerinje is, a cink az egy sokkal erőteljesebb hatóanyag, úgyhogy megy a pont az Ordinary-nek. Ötödik összetevő. Az It Cosmeticnél a propanediol, ez egy hidratáló oldószer, korrekt. Az Ordinary-nél ez egy természetes gélképző, vízmegkötő hatással, mind a kettő jó hatóanyag, úgyhogy itt döntetlen fogok hirdetni a kettő között. A hatodik összetevő az It Cosmeticnél propilén glikol, ez egy oldószer és bőrpuhító, semmi extra. Az Ordinary-nél ez a carraginen, ez egy alga alapú gélképző, ez egy bőrbarát textúra javító gyakorlatilag. Hát itt nehéz eldöntenem, mert az egyik egy alapmunkás az It Cosmeticnél,
a másik az egy kicsit természetközelibb verziója, ugye az alga kivonat miatt, vagy az alga alap miatt, de mondjuk azt, hogy döntetlen. Látjátok, nem vagyok elfogult az olcsóbb krémek iránt, legyen döntetlen. 7. összetevő, az It Cosmeticnél ez egy emulgátor, semmi különös, nem egy izgalmas összetevő. Az Ordinary-nél ez egy természetes gélképző, gyakorlatilag finom érzetet ad a bőrön. Hát egyik sem különösebben izgalmas, de mégis nekem a természetessége miatt én itt az Ordinary-nek fogom adni a pontot. A természetes megoldás nekem szimpatikusabb. 8. összetevő. Itt mind a kettő emulgáló szer, fontosak az állakhoz, de nem hatóanyagok, döntetlen. 9. összetevő, na itt jön az It Cosmeticnél a niacinamid, a 9. helyen, és ezzel árulják a terméket. Szóval ilyenekre kell nagyon odafigyelni, ott van nagybetűkkel a csomagoláson, és még csak a 9. helyen foglalkoznak vele egyáltalán. Nyilvánvalóan itt sokkal alacsonyabb koncentrációban található meg, mint az Ordinary-nek a szérumában. Az Ordinary-nek az összetevője, ez csak egy sima bőrkondicionáló, semmi extra, úgyhogy itt megadjuk az It Cosmeticnek a pontot, jobb később, mint soha, legalább valahol szerepel benne, amit ígérnek a csomagoláson. 10. összetevő, hát ez a legviccesebb, az It Cosmeticnél ez az összetevő, ez csak egy csillogó pigment, ami gyakorlatilag egy vizuális tuningot ad, hatása egyáltalán nincsen, lehet, hogy ahogy megtöri a fényt, úgy ad egy kicsit szebb bőrfelszínt, de nem kozmetikum, nem hatóanyag. Az Ordinary-nél ez egy oldószer, ami segíti a hatóanyagoknak a felszívódását, egyértelmű pont az Ordinary-nek. Szóval itt is az Ordinary nyert, az olcsóbb krém. Egyértelmű, hogy itt az Ordinary az fényévekkel több hatóanyagot tartalmaz, sokkal hatékonyabb, mint a drágább kollégája, úgyhogy ezért látjátok, hogy mennyire fontos, hogy tudjuk olvasni ezt az incilistát, és tisztába tudjunk lenni azzal, hogy mi van a krémünkben. Mert ugye az Ordinary nem csak olcsóbb ebben a szempontban, hanem sokkal hatékonyabb, sokkal célzottabb formulát ad, míg az It Cosmetic Bye Bye Dark Spots krémje, az gyakorlatilag egy kellemes, szép állagú krém, de hatóanyagokban minimális. Szóval most már tényleg szétszedtük a krémjeinket, tudjuk, mit tartalmaznak, tudjuk, hogy mi van az incilistában, és néha tényleg fájdalmas látni, hogy a iszonyatosan drága krémekben kevesebb hatóanyag van, mint egy margarita pizzában. Most biztos azt gondolod magadban, hogy úristen, most akkor tényleg végig kell néznem az összes krémet, mikor vásárolok. Erre a válaszom az, hogy igen, kérlek, hogy nézd meg a kisbetűs részt, ez nagyon fontos, de hogy segítsek neked, a blogomon fogok feltölteni egy listát, ahol különböző problémákra, illetve hatóanyagokra olyan krémeket fogok ajánlani, amik szerintem jó hatékonysággal rendelkeznek, és nem drágák. Úgyhogy, ha érdekelnek ezek a választható opciók, akkor látogass el a blogomra, és nézd meg ezt a listát, szerintem ez egy jó segítség lesz annak, aki okosan akar vásárolni. Fogok adni több opciót, olcsóbbat, kicsit drágábbat, válaszd ki azt, ami neked a legjobb. A következő kérdés pedig már látom, mert én olvasok a gondolatokban, hogy oké, Virág, most már tudjuk az összetevőket, tudjuk, hogy kell olvasni a krémeket, de mit válasszak, mit lehet egymással használni, hogyan építsek föl egy bőr rutint, ami hatékony, nem kerül túl sokba, de mégis látványos eredményt hoz. Úgyhogy erről fogunk beszélni a következő részben, hogy ezeknek a tudásoknak a birtokában hogyan tudsz kialakítani egy klassz bőrápolási rutint reggel, este, illetve a heti bőrápolás szintjén is. Úgyhogy mindenképpen iratkozzál föl, mert hamarosan érkezik a következő videó, és hogyha feliratkozol, megnyomod a kis csengőcskét is, akkor nem fogsz lemaradni erről a következő részről sem, és plusz lesz még egy rész egyébként, tehát 5 részes lesz ez a sorozat, úristen, nem, 4 részes lesz ez a sorozat, mert a legutolsó rész az pedig a belső bőrápolással fog foglalkozni, a vitaminokról, étrendkiegészítőkről, illetve a szépítő ételekről. Úgyhogy tarts velem ezekben a videókban is. Nagyon köszönöm, hogy itt voltál. Ha tetszett ez a videó, kérlek szépen, hogy nyomj egy lájkot,
és oszd meg másokkal is, mert lehet, hogy más nőtársunknak is érdekes lehet, hogy megtudja, hogy milyen krém az, ami igazából megéri. Most már tényleg nem is húzom tovább a szót. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottál ebben a videóban is. Találkozunk hamarosan. Sziasztok!